Molière Scapin furfangjai című drámáját Parti Nagy Lajos fordította le magyar nyelvre. Kavillun ezt a darabot vitte színre a 15 fiatal színészből és színi növendékből álló csapat Ritz Ármén rendező irányítása alatt. A fergeteges bohózat elnyerte a Péter Révei közönség tetszését is. Pörgős volt, fiatalos volt, jó volt tényleg. Szoktunk jönni minden évben, hogyha eljönnek. Tele van élményekkel, és jó a kedv. Én még nem voltam, most voltam csak először, de ez is nagyon jó volt. Nagyon szép volt, és különös egyedi, hogy ritkán van ilyen alkalom. Nagyon, nekem nagyon tetszett, tényleg. Hát ugye az egész, hogy összeállították, meg hogy eljátszották, én nagyon élveztem. Helyben vagy? Nem, én újvidéki vagyok, de az anyukám idevalós, és eljöttünk megnézni az egészet is. Július 21-én Csantavérről indult, és tegnap augusztus 15-én Péter Révén ért véget az idei turné. Összesen 26 nap alatt 26 helyszínen lépett fel a Tanya Színház társulata, ami azt jelenti, hogy minden napra jutott egy-egy vajdasági település. Minden nap friss volt, új atmoszféra, új emberek, új környezet, mindenhol egy kicsit más hangulat, máshogy fogadtak minket mindenhol, és minden nap kapott egy kis frissességet ez az egész, úgyhogy igazából sikerült feltöltődnöm minden nap annyira, hogy utána este lebírjuk játszani. Nagyon meglepett, ahogyan hozzánk álltak, és milyen szeretettel fogadtak minket, és aztán a kisgyerekek voltak a legédesebbek, és rettenetesen élvezték az előadást, és ez nekem nagyon, nagyon furcsa volt, mert azt gondoltam, hogy ennyire nem fogják érteni, vagy hát nyilván azért a történetet nem teljesen értették, de nagyon sokat nevettek, és nagyon nagy energiát adtak nekünk. Nagyon jó volt tapasztalni azt, hogy a Parti Nagy Lajosnak a hihetetlenül jól összerakott és bonyolult szerkezetei most már annyira természetesen folynak ki a színészeknek a szájából, hogy például a szövegterén egy nagyon nagy előremozdulást láttam. A rendező elmondta, hogy az előadásnak jót tett a turné. Ahogy haladtak előre, egyre több saját egyéni mozzanat került bele, gazdagodott a Kavillón készült produkció. A most következő időszak a pihenésé, aztán pedig jövő nyáron újra útnak indul a Tanya Színház Echós szekere.